Sziasztok! Bartók László vagyok, a Csalogány esküvő és rendezvényhelyszín házigazdája. Én leszek az, aki bemutatja párjaink rövid történetét. Nikit és párját, Krisztofert a szertartás alatt szúrtam ki. Ők közel egy évvel ezelőtt szavaztak nekünk bizalmat, amikor nálunk tartották az esküvőt. Gyertek, keressük és kérdezzük meg, milyen érzés újra visszatérni. Sziasztok! Szia! Hogy adjam el ezt a mikrofont? Köszönjük szépen! Jó újra látni, hogy vagytok? Téged is nagyon jó. Köszönjük szépen, nagyon jól vagyunk. Nagyon jó vagyunk, köszönjük. És hogy szépen. érzitek magatok itt újra visszatérve? Hát nagyon boldogok vagyunk, hogy újra itt lehetünk. 1 év és 12 nap után. Épp ezt akartam kérdezni, mikor is volt pontosan? 2023. június 10-én. Igen, gyönyörű Akkor volt a volt nagynapunk. minden. És hogy éreztétek akkor magatokat? Fantasztikusan, tényleg. Igen, számomra a legjobb nap volt egész életemben. Eddig a 28 évem alatt Edina és Laci, amit ide raktak elénk, Az egyszerűen tényleg csodálatos volt. Lenyűgöző volt. Minden nagyon szuper volt. És csak latinuszokban tudok beszélni, tényleg nem is tudok megszólalni, de egyszerűen csodálatos volt. Szuper. És a vendégeit egyébként hogy érezték magatokat? Milyen visszajelzést adtak az ételről, a kiszolgálás minőségéről? A töltött káposzta az brutális. Mindenki, tehát a hogy töltött azt káposzta el az- kellett dugni, Így van. amikor kimaradt 5 tölt, és ezt mi eldugtuk. Az utolsó Bocsi, öt mindenki. adagot, az utolsó 5 adagot eldugtuk, hogy másnap jusson nekünk. Igen. Tehát a kaja az teljesen Nagyon jó hibátlan volt. Mindenki nagyon jó, mindenki dicséri, hogy annyira jó hangulat Nagyon jó, volt. így van, és nagyon- nagyon tetszett nekik minden. Nagyon jó helyen van, nagyon szép a helyszín, Igen. szállás is tudtok foglalni. Igen. Igazából semmi, Hát igazából abszolút minden semmi megvan, negatív. amit te is mondtad tegnap Edinának, hogy mi csak Igen. ide jövünk. Így van, te pont mondtam tegnap Edinának, hogy ide jöttünk, felöltöttem az öltönyt, én úgy voltam vele, hogy onnantól ő dolguk minden, meg a szolgáltatóké. És tökéletes És a- lett minden. Életünk eddig legcsodálasabb Igen. napját töltöttük el szerintem. Igen. Szuper, nagyon szépen köszönjük. Nagyon Mi is Érezzétek köszönjük, és jól csak magatokat. ajánlani tudunk és csak titeket. ajánlani tudunk titeket. Tiszta szívből. Köszönjük szépen. Ti is hasonló élményekre vágytok? Akkor ne habozzatok. Kérjetek ajánlatot most, vagy küldjétek tovább ezt a videót azon ismerőseiteknek, akik éppen keresik a tökéletes esküvőhelyszínt. Csalogány esküvő, ahol a szíved is mosolyog.